Elégedett volt kezdő 11 éve Dobos Barna a Diósgyőr elleni mérkőzésen, hiszen egyetlen poszton sem változtatott a Pécs elleni pályára lépés alkalmával. A kispad fiatalodott Szalai és Józsi helyett Muszkát és Hangya várt bevetésre. Weber György helyett ezúttal már a megbízott vezetőedző Kulcsár Árpád állította össze a pécsi együttest. Két pozícióban változott a kezdőcsapat, Frölichet és Heffler Norbertet, Vitrédi és Csaušić váltotta a kezdőcsapatban. Nézzük az első említése méltó lehetőséget, illetve eseményt, ami egy góllal végződik. A 29. percben Moll szöglete, Villám Balázsol a kapufára patta, majd Balogh Béla lő gólt. Ez az első idei gólja, utoljára 2011. március 4-én szerzett gólt, még a Debrecen ellen. 33. perc, Márkvárt kiváló labdát kap Csaušićtól, és aztán mellé lövi. 34. minuton, Mikházi lekészíti magának, nagy bomba, Poleksics nagyot véd. Ez történt az első fél időben, nézzük meg a második játékrész történéseit. 53. perc, Bőr beadását fejeli fölé, Zsótér. 55. perc, ez is egy szép gól, 1-1. Villám bedobását követően Petneházi vágja a kapuba. Petneházi az első gólját szerzi a bajnokságban. 10 perccel később Márkvárt remek labdát kap Frölichtől, megveri emberét, és a hálóba küldi a labdát. 1-2. Márkvárt harmadszor eredményes, nagyon szépen játssza magát tisztára Sárközi Norbert mellett. Aztán egy szabadrugás a kapufáról, kijön a labda, Tiago nem találja el. Jön Lázár, ő eltalálja, de nem találja el a kaput. 79. perc, Lázár föliveli a labdát, Csehi középre, Bőr, 2-2. Ez már a negyedik gól a mérkőzésen. Bőrnek az ötödik találata ebben a kiírásban, egy nagyon szépen felépített akció. 82. perc, jön a Dunaújváros szöglete, Szatmári ment szinte a gólvonalon, Godzlov fejese után. 83. perc. A Pécs nem tudja megtartani a labdát, ráadásul odaadja ajándékba a Dunaújvárosnak. Nézzük a kontrát. Godzlov hárman veszik körbe, lő a labda, levágódik, ő eszmél elsőként, és aztán szépen bepofozza. 3-2, kétszer is vezetett a Pécs a mérkőzésen, mégis a Dunaújváros tartja otthon a három pontot. Godzlovnak ez az első gólja az évvonalban.